Ebben a leckében a helyes játékról fogunk beszélni, illetve azokról a fontos alapvető dolgokról, amelyeket minden esetben érdemes betartani, hogy a játék valóban azt a célt szolgálja, amiből mindkét fél profitál. A játék a zsákmányösztön kielégítésén alapszik. A kutyák eltérő mértékben játékosak. Ezt már a Motiváció című leckében kifejtettük, hogy ez az ösztönerősségétől függ elsősorban. Viszont azt is tudjuk, hogy a játék tanítható és fejleszthető is. Nagyon fontos, hogy a kutyával helyesen játszunk. Mi az, hogy helyes játék? A helyes játék alatt azt értjük, hogy valóban játszunk a kutyával, ami számára is játék, egy örömteli időtöltés. Próbálunk tudatosan, hibák nélkül játszani, vagy legalábbis törekszünk arra. Mik a leggyakoribb hibák, amiket elkövethetünk egy játék során? Ráhajolunk a kutyára, folyamatosan szembefordulunk vele, átverjük, úgy csinálunk, mintha eldobnánk egy labdát, közben nem dobjuk el. Húzakodás közben nem a kutya húzza a játékot, hanem mi rángatjuk a kutyát a játékkal, esetleg kitépjük a szájából a játékot. Ha visszahozza a játékot, akkor azonnal elvesszük tőle a játékát. Túl sokat birtokoljuk a játékot, nem adjuk neki vissza. Ha megszerzi a játékot a kutya, akkor elkezdjük kergetni, rárohanunk, majd a kutyát menekülésre késztetjük, hogy jaj, de vicces, hogy elszalad előlünk. Nagy hibának számít az is, hogyha felfelé dobjuk a labdát vagy a frisbit, így a kutyát arra késztetjük, hogy felfelé ugorjon a zsákmányért. Ezáltal a felugrás után visszaesik a hátsó két lábára, ezzel megterheli az izületét, a hátsó lábát, illetve az egész gerincét. Ez nagyon veszélyes a kutyának. Elsőre viccesnek tűnhet, hogy jaj, de jó, az én kutyám 3-4 méterre is föl tud ugrani, viszont nagyon komoly sérüléseket össze lehet vele szedni. A helyes játék egyik alapvető feladata a pecázás. A motivációnál már leírtuk, de szeretnénk átismételni. A peca fejleszti a játékkedvet, és bizalomépítő hatása is van. A peca a gyakorlatban az úgy néz ki, hogy van egy játékunk, ezt rövid ideig birtokoljuk, felkeltjük vele a kutya érdeklődését, majd kilógatjuk, húzgáljuk egy pár oldalváltással jobbra-balra, húzogatjuk, a kutya rárohan, vadászik, ne legyen neki túl könnyű megszerezni a játékot, de túl nehéz se. Hogyha ráfogott, erősen húzza a játékot, akkor oda is adhatjuk neki, ezzel növelve az önbizalmát, hogy nagyon ügyes volt, megszerezte, el tudja tőlünk venni a játékot. Ne adjuk neki oda azonnal, csak hogyha nagyon erősen húzza. Egy picit húzásba maradhatunk vele, picit ellentarthatunk, majd hogyha belerántott, beletépett, akkor elengedhetjük és odaadhatjuk számára. A következő feladat az játék nélkül fog történni, ezt hívjuk játék nélküli játéknak. Kell hozzá egy kipihent kutya, egy energikus gazdi. Ennek a játéknak az a célja, hogy tárgy nélkül is tudjunk játszani a kutyával. Habatortnán, hogyha ezt jól csináljuk, akkor pillanatok alatt meg tudjuk neki tanítani, hogy visszahozza a játékot. Ez a feladat mélyíti a bizalmat, és fejleszti a kutya-gazda kapcsolatot, illetve összhangot. A játék nélküli játék folyamata úgy néz ki, hogy először felhívjuk magunkra a kutya figyelmét. 3 vezényszót kell hozzá használnunk, az első az a figyelj lesz. Ez arra szolgál, hogy felkeltse a kutya figyelmét, magasabb ösztönállapotba hozza, felizgassa. A következő vezényszó a hozd. Erre a vezényszóra a kutyának vissza kell hozni a játékot. Egyelőre játék nélkül fogjuk megalapozni, és most csak annyit kell csináljunk, hogy magunkra ugratjuk erre a vezényszóra. A harmadik vezényszó pedig arra szolgál, hogy most már fejezzük be ezt a tevékenységet, vége a heves játéknak, ez lesz az elég. Egy magas energiaszintet hamar elő tudunk idézni a kutyánál. Követi a mozgásunkat, akar velünk játszani, ha kérjük, akkor felugrik ránk, viszont egy vezényszóval véget is tudunk vetni ennek az egésznek. Ennél a feladatnál nagyon kell figyelnünk arra, hogy ne húzzuk túl a kutyát. Ne engedjük neki, hogy harapjon, belénk csípjen, az már túl sok. Figyeljük a kutya állapotát, és ne húzzuk túl. Ezzel elkerülhetjük a leírt hibákat. Ha már elkövettük ezeket a hibákat, akkor álljunk meg, állítsuk le a kutyát az elég vezényszóval, várjunk egy picit, hogy megnyugodjon, és ha megnyugodott, akkor újra kezdhetjük a feladatot, de nagyon figyeljünk rá, hogy ne húzzuk túl a kutyát. Gyakoroljuk ezt a játékot, és hogyha már jól megy, akkor jöhet a következő lépés. A következő lépés az az, hogy adunk a szájába egy játékot. A játékot csak addig húzogatjuk a földön, amíg a kutya rá nem fog. Majd azonnal elengedjük, odaadjuk a kutya számára, és elkezdjük a játék nélküli játékot úgy, hogy a kutyánál van egy labda vagy egy húzós játék, de mi a játékhoz egyáltalán nem nyúlunk, csak a kutyával foglalkozunk. Az oldalát paskolgatjuk, esetleg a nyaka alatt simogatjuk, rohangászunk jobbra-balra, és próbáljuk elérni azt, hogy hozza felénk a játékot, legyen a szájába a játék, hogyha a kutya kiköpi, akkor szaladjunk a játék felé, újra kezdjük el a földön húzni, várjuk meg, még a kutya ráfog, majd újra induljunk el a kutyától elfelé, és
kezdjük a játék nélküli játékot. Figyelj, hozd, és hogyha hozta, és játszottunk vele úgy, hogy nem értünk a játékához, akkor véget vethetünk neki az elég vezényszóval. A következő játékhoz 2 egyforma játékra lesz szükség. Ez a kutya számára egyenértékű zsákmányt képvisel. Egyiket se szereti jobban vagy kevésbé. Az értéke ugyanaz. Fontos, hogy teljesen egyformák legyenek a játékok, ezzel fogjuk azt megtanítani neki, hogy könnyedén váltson játékot, illetve hogy visszahozza, ebben is fog nekünk segíteni. Az egyik játék az egyik kezünkben, a másik a másikban legyen, az egyiket dugjuk el a hátunk mögé, a másikkal kezdjük fölkelteni a kutya érdeklődését, húzogassuk a földön. Ha ráfog, akkor hagyjuk, hogy a kutya azt a játékot birtokolja, induljunk el a másik irányba, kapjuk elő a másik játékot, és szintén húzogassuk a földön, játszunk vele, fejezzük ki a kutya számára azt, hogy ami nálunk van játék, az sokkal izgalmasabb, érdemes neki odajönni, leváltani, és újra velünk játszani. Hogyha ez megtörtént, és odajött újra, hozta a másik játékot, és leváltotta, és megfogta a nálunk lévő játékot, akkor azonnal engedjük el, és szaladjunk a másik elköpött játék felé. Vegyük fel a földről, és azt tegyük újra izgalmassá. Ezt ismételjük meg néhányszor, hogyha sikeres volt a feladat, akkor abba hagyhatjuk úgy, hogy a nálunk lévő játékra ráfog, kicsit húzakodunk vele, megdicsérjük, hogy szuper ügyes volt, és elengedhetjük a játékot. Hogyha nem sikerült leváltatni a játékot, de a kutya érdeklődést mutatott, hozta felénk a saját játékát, de nem hajlandó elengedni, akkor próbáljunk nagyobb intenzitással fölhívni a figyelmét arra, hogy ami nálunk van játék, az tényleg sokkal jobb, és próbáljuk vele nagyobb energiával leváltatni, hogy érdemes velünk játszania, engedje el a saját játékát. Akkor jelenthetjük ki, hogy ez a feladat 100%-os, ha a kutya azonnal hajlandó játékot váltani. Hogyha azonnal váltja a játékot, akkor összeköthetjük ezt vezényszóval, erezd, vagy esetleg kaphat egy teljesen más játékot, ami a játékváltásra vonatkozik. Nekem ilyen például a yes. Próbáljatok figyelni a hibákra, és helyesen játszani a kutyával. Jó játékot kívánok!